már a milliárd fölötti összegről beszélgetünk, ne kerüljön mindenki ebbe a csapdába bele. 5 évig voltam ennek a teljes szellemi szabadságot ígérő szervezetnek a tagja. Olyan szabad lettem a végére, hogy majdnem belehaltam. Egy hosszú és küzdelmes folyamat eredménye az, hogy egyáltalán most itt tudok ülni, és másokkal erről a témáról beszélgetni. Olyan emberek fognak most megszólalni, akik saját bőrükön tapasztalták meg, mit jelent szientológusnak lenni, és mik ennek a valós következményei. A Magyar Szientológia Szervezetről az Adatvédelmi Hatóság 2017-es vizsgálata óta tudjuk biztosan, hogy rengeteg adatot gyűjtött és aktákat vezetett tagjairól. A beszélgetések során a szientológia tevékenységeit leleplező és annak károsultjait segítő Clarus Animus alapítvány vezetője, Bónyai Péter lesz segítségemre. Dudás Diana vagyok, volt szientológus. Tehát, hogy az a látvány, amikor belépek a kopágai szervezetben, a nagy közös egy légterű irodába, és ott egy 13 éves gyerek egy 50 éves beosztottjával üvöltözik telitologból. És ugye az idősebb szólította Szörnek a feljebb valóját, aki mondjuk 3 fejjel alacsonyabb volt nála, de a rangja papíron magasabb volt. Tehát ennyire abszurd volt az a világ, ezért nagyon nehéz átadni, hogy mi is folyik ott a színfalakon belül. Ez egy ilyen érzelmi manipulációra alkalmas eszköz, rendkívüli mértékben felnagyítja azokat az esetleges negatív személyiséget, ami az embereknek van. Kiteszi őket annak, hogy a szientológia fel tudjon ott ajánlani egy megoldást, úgymond. Tehát szándékosan belelökik őt a legrosszabb, az énjének a legrosszabb változatába. Ezt lehet tudni, hogy ez nálad mi volt? Hát 17 éves voltam, most képzeld el, az én világképem, meg érettségem az milyen szinten állhatott. Hát nyilván a felelősség volt az egyik, a stabilitás a másik, ami így nagyon, nagyon alacsony szinten volt. Tehát igazából akkor újat nem tudtál meg önmagadról? De azt megtudtam, hogy ha ezekkel azonnal nem kezdek valamit, akkor óriási katasztrófa vár, és tönkre fog menni az életem. Az én történetem úgy indult, hogy 1995-ben, amikor gimnáziumba jártam, a magyar tanárunk behozta a magyar órára a Dianetika című könyvet, amit Erro Habard írt. Megtetszett az a gondolat benne, hogy a szellemi, lelki problémákat ugyanúgy lehet kezelni, mint mondjuk egy képnek a felszögelését a falba, tehát ilyen mérnöki módszerekkel. Ezt tetszett meg az egészben. És a következő lépésem ezen az úton az, hogy kitöltöttem egy 200 kérdéses személyiségtesztet. Azt a bizonyos OCR-tesztet. Igen, amiről ugye, ami neked is az első pont volt az egész történetben. Később engem egyébként az egyházon belül kiképeztek tesztértékelőnek, így pontosan tudom, hogy amikor valaki kitölt egy ilyen tesztet, az a lényeg, hogy az illetőt belenyomják az úgynevezett romjába, tehát hogy mi az, ami őt, illetve az életét romba dönti. Tehát, hogy pontosan ez az, amit mindenkinél keresnek. Nem sémák alapján működnek a válaszok tekintetében, hanem minden illetőnél igyekeznek megkeresni azt a pontot, ami őt zavarja, hiszen akkor van egy belépő pont, és egyből megoldást nyújtanak. Közvetlenül a teszt kitöltése után találkoztam az úgynevezett wellness programmal, amit egy ismerősöm ajánlott, szintén az a személy, aki ezt a képességtesztet, és igazából ez nagyon megtetszett. Tél volt, és ez a wellness program, ez igazából szaunázásból állt, egyre növekvő vitaminadagokból és napi fél óra futásból. Úgy gondoltam, hogy ha a fele igaz annak, amit ígérnek ezzel kapcsolatban, tehát hogy
milyen szinten megerősíti az emberi immunrendszert, illetve hogy egy egyénnek csupán egyetlen egyszer kell az életében elvégezni ezt. Tényleg azt gondoltam, hogy ez mindenképpen hasznos lehet, és akkor az időm, energiám is lehetővé tette, hogy egy ilyenre beiratkoznak. Ugye miért fontos ez a méregtelenítő program egy szientológus számára? Azt vallják, hogy az egyén, hogy tudjon a szellemi szabadságnak nevezett fokozatokon haladni, ahhoz elengedhetetlenül fontos, hogy először a testét mindenféle méreganyagoktól mentesítse. Erre szolgál ez a méregtelenítő program. Tehát mindenféle képzés és haladás előtt ez az első alap. És hogyha jól tudom, akkor elég hamar te magas pozícióra törtél ott bent az egyházban, és féltek is tőled. Hát ezt kívülállónak nagyon nehéz elképzelni. Úgy kell elképzelni, hogy mintha az élet csütörtök délután 2-től, a következő csütörtök délután 2-ig tartott volna. Tehát így és ki volt mindenkinek az, hogy mennyit kell elérni egy hét alatt, milyen teljesítményt, és iszonyatos lelki és egyéb nyomás volt azon, hogy ez tényleg meg is történjen. És gyakorlatilag lehetett üvölteni, ordítani, mindenféle fegyelmező büntetőeszközöket bevetni. Ugye, mert a bolygó megmentése, mint elsődleges küldetés, annál semmi nem volt fontosabb, és ezt szimbolizálta az a dokumentum is, hogy 1 milliárd évre szóló szerződést kellett találni. Tehát, hogy ezzel úgymond az örök elkötelezettségét fejezze ki az ember a szientológia. Na várjál, és akkor te ezt aláírtad? Én alá is írtam. És akkor most meg is szekted? Meg, bizony. És most mi lesz veled? Nem tudom, hát szerintük már rég meg kellett volna halnom egyébként. Én nagyon hittem ebbe a rendszerbe, meg gyakorlatilag erre tettem fel az életemet. 17 éves koromban kerültem bele, tehát úgy volt, hogy vagy ez, vagy semmi. És nagyon el akartam hinni, hogy tényleg létezik ilyen, hogy az ember teljesen szabad lehet szellemileg. Nagyon úgy van felépítve egyébként, hogy borzasztó mennyiségű érzelmi manipulációt kap az ember. Információkontroll van, tehát erzálják minden kritikus információtól, és ez egy olyan beszűkült tudatállapotot tud eredményezni, ahol az ember olyan dolgokat képes hétköznapiként vagy normálisként elfogadni, ami a való életben teljesen elfogadhatatlan és elképzelhetetlen. Igen, nálam egyébként ugyanez volt, hogy egy idő után már tényleg egyre kevesebbet beszéltem a családban, illetve a baráti körömben arról, hogy mi is, ami konkrétan velem történik, mert éreztem, hogy már egyre furcsábban néznének rám, és úgy gondoltam, hogy jobb a békesség. Tehát ezt megtartom magamnak, igazából van egy célom, ami felé haladok, különösebb problémába nem ütközöm, és ők ezt így elfogadták. Tudtam viszont azt is, hogy ha nézeteltérés sem támad velük emiatt, akkor nagyon kemény büntetéseket szabnak ki rám ott az egyházon belül, amik súlyos százezrekbe és milliókba kerülnek. Te kaptál ilyen büntetést? Nem, én inkább osztogattam ezeket. Ugye munkatársként lementünk mondjuk vidékre egy vállalkozóhoz, ketten, ugye addig beszéltünk neki, mi meggyőztük, hogy erre is most kéne akkor pénzt adni, és ugye mivel a bevétele például neki nem teljes mértékben legális forrásokból származtak, ezért tényleg, mint az amerikai filmekben, leemelte sportáskát, kivette belőle a 20 000-eseket, és átpakolt egy szatyorba, és abba vittük föl. Ez volt és akkor ugye, hogy hát ugye az ő nevére nem számlázhattuk be, hát ez 12 millió forint volt konkrétan. Csak így? Igen. És mire? Aki ugye a Szientológiában az hisz abban, hogy ez az egyetlen kiút. És erre habad, meg akik ezt az egész rendszert működtetik, rájöttek, hogy aki a mennyország kapujának a kulcsát a kezébe tartja, az szedhet belépődíjat. És ez voltál te? És én voltam. Én szedtem a belépődíjat. És nagyon nagy... De nem, Szent Péter. Én jó helyen vagyok. Nagyon. Szóval nagyon Péter, hol van ez a kulcs? Szóval nagyon kemény pénzeket kellett rakni az asztalra annak, aki ez így éreztetve volt velük, egyfajta ilyen erkölcsi érzelmi zsarolászként, hogyha nem fizet pluszban még, azon kívül, hogy a szolgáltatásokat is kifizeti, akkor itt nem nagyon fog tudni haladni. És akkor ezzel egyfajta ilyen védelmi pénzt szedtünk szinte, vagy hogy már olyan is volt, hogy jó, ha most ezt odaadod, akkor ebben a hónapban már nem kérünk adományt.
Tehát ez itt már tényleg a védelmi pénzjelleget kezdte elölteni. És volt neked ebben valami szabad mozgásod, hogy hogyan kell megszerezned a pénzt, vagy elő volt írva, hogy konkrétan mit mondjál neki? Nagyon ki voltunk erre oktatva. Tehát volt erre külön képzés? Hát hogy... Az egyházban talán ez volt a legrészletesebb és legbonyolultabb képzésanyag, hogy hogyan kell pénzt szerezni emberektől. Tehát hogyan kell kiimádkozni valakiből, hogy úgy a semmire vagy a habokra is adjon adományt. Na mindegy, tehát az volt a lényeg, hogy... Ezek adományok? Hát mivel egyházi státusz volt papíron, most képzeld el, az történt, hogy ugye csomó ember úgy adott pénzt, hogy az valójában nem volt neki, tehát fekete pénz ezekről volt. adtatok számlát? Nem adhattunk számlát, mert akkor kiderült volna, hogy ő olyan, tehát hogy érted, tehát hogy fekete pénze van. Elképesztő. És akkor ez volt a perselypénz. És képzeld el azt, most képzeld, mert ugye ezt nem erre találták ki a perselypénzt, mondjuk azt, hogy a templomba kiszedsz belőle mondjuk 3 darab 200-ast, de mi mondjuk találtunk 60 millió forintot a perselyben. Ebben a szerzetes rendnek nevezett elitben, ahol én is tartoztam, szabály volt, hogy házasság előtt semmiféle testi kontaktus szinte nem volt megengedett egy párkapcsolatban. Tehát ahhoz, hogy... Tehát se csók, vagy ezt hogy képzeljük el, hát semmi? kb. Az volt a maximum. De ami azon kívül, tehát a kemény pettingnek nevezett kategória, az mind tilos volt. És ezt le is írják, hogy igen, mi ezekkel a számít szavakkal, igen. Igen, és az volt a bűn, tehát azt ki is dobták gyakorlatilag onnan, aki ebbe belekeveredett, mivel szintén ez az egyházi jellegnek a megőrzése volt itt a cél, és ebből az az egészségtelen szokás alakult ki a Sziorban, hogy az emberek, amikor mondjuk jártak volna egymással a való életben, akkor házasodtak. Tehát valaki már 5-6-7 feleséget is elfogyasztott pár év alatt, mert csak így volt esélye kipróbálni azt, hogy milyen egy működő párkapcsolat. Én is belestem ebbe a hibába, ez egy 3 hónapig tartó házasságot eredményezett. A másik mondjuk 20 évig, de ott úgy látszik, akkor pont szerencsém lett, de nem mindenkinek jött ki jól a lépés, azt azért meg kell mondani. És mit szóltak a szülők ehhez? Tehát most képzeljem el a klasszikus esküvőt, ahol ott vannak ők, vagy tehát hogy? Mennyi ideje ismerted ezt a hölgyet? Hát 1 évig, csak ugye közben nekem volt még egy olyan intermezzo, hogy vezető pozícióban voltam itt a budapesti Sziorg szervezetben, viszont kémgyanúba keveredtem, valaki felismert, hogy Vér András tanítványa vagyok, aki ugye akkor vezető pszichiáterként az egyház ellensége volt, és kiküldtek Kopágába vallatásra. És ezt hogy kell elképzelni? Úgy, hogy a kémgyanú miatt eleve 24 órás felügyeletet rendeltek el a kinti egyházi vezetők. Ez azt jelenti, hogy mindig volt velem valaki, sehova nem mehettem egyedül, még WC-re sem. Tehát ott megvárták, amíg elvégzem a dolgom, és kijöttem. Aztán alvás is például úgy volt megoldva, hogy egy felújítás alatt, mert ugye büntetésben voltam, tehát én nem lakhattam a többiekkel, egy felújítás alatt élő szobába aludtam, a biztonsági roda feküdt a küszöbre, betette a matrac alá a kulcsot, és belülről bezárta az ajtót, hogy ne tudjak elszökni, és ezt tartott így 3 hónapig. A vallatások azok ilyen, ez az e-méter nevű poligráf-szerű eszköz használatával történt, tehát mindent kikérdeztek, hogy küldött engem valaki az egyházba, és akkor megnézték, hogy van-e reakció a műszeren, vagy hogy vannak-e rossz gondolataim az egyházról. És akkor 3 hónapig faggattak, nem találtak semmit, ugye kiderült, hogy téves volt az egész, aztán hazazavartak Magyarországra. Már ismertem, tehát most visszakanyarodva a hölgyre, tehát 1 évet már ismertem, és akkor rögtön össze is házasodtunk, és utána 3 hónap után elváltunk. Hogy fogadta ezt a családod? Hát képzelheted, tehát nyilván egy normál család életében nagyon nagy dolog egy ilyen esküvő. Egyébként eljöttek ők is, meg az egyházi vezetők is az esküvőmre, és hát olyan volt, mint 2 szekértábor, tehát itt az egyik asztalsornál ültek a szientológusok, a másik sorban a szülők, és hát meg ugye a rokonok, és tapintani lehetett a feszültséget végig. 2000-es évek elején elkezdődött a pénzgyűjtés arra a Váci út 169 alatt álló központi épületre, ahol ugye te már tanultál a későbbiekben. Igen, egyébként egy csodálatos épület, gyönyörű, tényleg. Valaki oda bemegy, és tényleg mint egy modern palota.
Igen, az egy ilyen 4-5 milliárdos projekt volt, az első 100 Elképesztő. milliót azt én szedtem össze rá konkrétan. Akkor indult el ez az egész, akkor próbáltuk betenni az emberek köztudatába, mármint a szientológusokéba természetesen, hogy itt most mindenki nagyon mélyen a zsebébe kell nyúljon, és ott aztán tényleg teljesen elszabadult. Kimentünk 3-4-en, hajnali 1-kor valakihez pénzért. És addig vertük az ablakokat meg az ajtót, amíg ki nem jött, hogy beszéljünk vele. Ez egy tudatos taktika volt, hogy ki legyen mozgatva a komfortzónájából. Tehát ez nektek meg lett mondva, hogy ha hajnal 1 órakor valaki szientológusként nem nyit ajtót, akkor nyugodtan dörömböljetek. Igen. Ébresztétek Mert fel nyilván a féltek a szomszédokat. következményektől, mert nem akartak összeveszni az egyházi vezetés, mert akkor nem tudtak volna haladni tovább a szientológiában, tehát inkább beengedtek minket hajnali 1-kor, és tudták, hogy ha már hajnali 1-kor jövünk 4-en, akkor nincs menekvés, tehát akkor fizetni kell. Úgyhogy nekem ez volt igazából a legnagyobb személyes csalódás, amikor teljesen elment már tényleg arra, hogy a pénz. Semmi más nem volt fontos, ez az egy, kiből, mikor, mennyit, amikor már gazdag ember listák készültek. De ezt hogy kell elképzelni? Hát A4-es tap rajta, 4 telefonszám, és körülbelül mekkora vagyona. Ezek az információk ugye pedig az adatvédelmi törvények teljes figyelmen kívül hagyásával a Szientológus Vállalkozások Nemzetközi Szövetségétől származtak, ami papíron egy világi szervezet, de onnan azért bőségesen tudtuk, hogy kit érdemes megkeresni, meg a szientológus konzultánsok ügyfelei közül is, ugye, akik bejöttek egyházi szolgáltatásokra, azokra is próbáltunk minél gyorsabban lecsapni. Igazából ez volt, ami miatt én el is akartam jönni, meg már nekem is így csomó bajba bekeveredtem, akkor 10 év alatt azért föl lehet halmozni egy jó nagy probléma mennyiséget azzal a szintű intenzitással, ahogy ott az élet folyik. A másik probléma egyébként az volt a rendszere, hogy azért 10 év után látszott, hogy a szientológia nem képes megváltoztatni az emberek sorsát. Tehát, hogy aki mit tudom én, programozóként dolgozott, vagy ilyesmi, akkor maximum a szakmájában talán egy kicsit jobb lett, de nem lett belőle mondjuk vállalatvezető. A porszívó ügynök ugyanúgy porszívó ügynök maradt. Tehát, hogy nem történt drasztikus lényegi változás az emberek életében. Akkor sem, ha elérték azokat a mindenféle hangzatos címkedekkel látott szellemi állapotokat, amik a szientológiának a kiadványaiban szerepelnek. És ez nekem ez így egyre jobban zavart, hogy hiába dolgozunk az emberekkel, hiába fizetnek 10 milliókat, egyszerűen tök ugyanazok az emberek maradnak. És amikor nekem az egésznek vége lett, hát életemben akkor voltam a legrosszabbul, tehát olyan mértékben... Akkor ez közös vonás. Igen, olyan mértékben le voltam. Én soha az életben nem voltam ilyen öngyilkos típus, tehát még csak az eszembe se jutott, de ott volt 1-2 hónap, amikor azért néha eszembe jutott, hogy lehet, hogy az lenne a legjobb megoldás erre az egészre. És utána még próbáltam ugye a szientológusokkal valahogy rendezni a viszonyt, mert úgy még valamennyire, még mindig, tehát azért annyira hatott rám ez a dolog, hogy még valamennyire mindig érdekelt a téma, és próbáltam azért valamiféle beszélő viszonyban maradni a szientológiával. Az lett a jutalom egyébként a 10 év szolgálat után, amit egyébként nagyrészt felsővezetőként töltöttem, hogy összesen fél évre voltam bejelentve, amikor utólag kikértem a társadalombiztosítási papírokat, ez kiderült, tehát hogy be se voltam jelentve munkaerőként magyarul. És még rám úgy fizetést ugye alig kaptunk, ahogy írod a könyvedben is, ugye heti $50 volt, de az Amerikában, tehát nálunk ilyen 1-2 ezer forint volt hetente a fizetés. Tehát, hogy aki gyakorlatilag nem volt valami más bevétel, vagy a szülőktől, vagy ilyesmi, az gyakorlatilag nyomorgott. Jó, de a szállást, illetve igen, tehát szállást, étkezést biztosítottak, de azon kívül gyakorlatilag semmi pénzünk nem volt. Tehát anyagilag úgymond teljesen oda voltunk függve. Még pluszba a szellemi, az érzelmi és minden más függéstől is. Tehát elég. Meg ugye a teljes kapcsolatrendszerünk mind szientológia volt. Tehát aki onnan elment, annak tényleg a nulláról, a legnagyobb nulláról kellett mindent újra kezdeni, és ez sok embert azért távol tartott attól, hogy a sziorgot ott hagyja, még akkor is, hogyha egyébként ott nagyon rosszul érezte magát. Volt egy olyan eset, amikor haladtam a tanfolyamaimon, és egészen egyszerűen egy fájfájásom alakult ki. Nagyon ritkán fáj egyébként a fejem alapvetően, és azt mondták, hogy semmi gond, akkor ezt most egy szientológia eljárással kezelni fogják, és bekísértek egy szobába, ahol a munkatárs rám zárta az ajtót, elvette a kulcsot, és akkor közölte, hogy kezdhetjük ezt az asszisztnak nevezett eljárást óránként 28 000 forintért. És ott még az első órában el voltam, tehát arra gondoltam, hogy oké, akkor hogyha
ez a célomhoz vezető egyik akadály, akkor én ezt le fogom küzdeni. Most azt meg kell jegyezni, hogy a szientológiában nem volt opció, hogy beveszek egy fájdalomcsillapítót. És zajlott ez az eljárás, és átcsúsztam a második órába, ahol ugye rövid matekkal meg is tudjuk állapítani, hogy az akkori fejfájásom már 56 000 forintba került, és elkezdtem tombolni egészen egyszerűen. Tényleg felismertem azt, hogy ha nem hazudom azt, hogy már nem fáj a fejem, akkor a harmadik órába is át fogok csúszni, és újabb 28 000 forintot fognak tőlem számon kérni. Közöltem a munkatársal néhány perc után, hogy már nem fáj a fejem. Most ugye itt a történetnek, illetve ennek az eljárásnak még nincs vége. Lekísértek egy vizsgáztatóhoz, ahol egy eméternek nevezett készülék segítségével megbizonyosodnak arról, hogy tényleg elmúlt-e a fejfájásom. Na most ugye szientológus körökben köztudott, hogy ezt a gépet képtelenség átverni. Tehát igen. Olyan nincs. Tehát amit ki sem mondunk, a gép azt is látja. Igen. Most én ezt a gépet átvertem, és ugye azt mondtam a vizsgáztatónak, hogy nem fáj a fejem, miközben majd szétrobbant. És azt mondta, hogy rendben, köszönöm, akkor vége is. És akkor ez az eljárás, ez ennyi volt. Na most én kijöttem az épületből, bementem a gyógyszertárba, vettem egy doboz fájdalomcsillapítót, bevettem a gyógyszert, fél óra múlva, mire hazaértem, elmúlt a fejfájásom, és tudtam, hogy vége a dalnak. Tehát, hogy nekem eddig tartott az egész. Én mai napig emlékszem egyébként arra a kétségbeesett segélykiáltásomra, vagy arra az e-mailre, amit neked küldtem. Egyetlen egy dolgot szerettem volna megtudni, mégpedig azt, hogy nem fogok meghalni. Ugyanis a szientológiából engem úgy engedtek el, az utolsó mondat az volt, hogy jó, én most azon az ajtón kilépek, akkor az én életemnek vége. És nekem a legdurvább dolog az volt, hogy nem tudtál megnyugtatni. Igen. Tehát ugye én ott szembesültem azzal, hogy igen, a szientológiából akik kijönnek, tehát azok így hullanak. Igen. Ugye bent az egyháznál ilyet mi nem hallunk. Tehát ugye csak azt, hogy az emberek jobb állapotba kerülnek, illetve hogy a képzések, maga az egész rendszer az atombiztos. Tehát azon csak végig kell menni, végig kell csinálni, és az ember egyre jobb állapotba kerül. Tehát nem az, hogy valaki belehal, könyörgöm. Persze, de hát azt a fajta terápiát, amit ők szolgáltatnak, azt az ott képzett emberek végzik, tehát nem pszichológusok, vagy bárki, akinek bármilyen háttere lenne ezen a téren, hanem gyors talpalókon kiképzett emberek, akik turkálnak az emberek fejében, és nyilván ennek lehetnek szomorú következményei is. A másik, amit ugye említettél, hogy aki ott hagyja a szientológiát, az meghalhat, vagy belehalhat. Ugye ez egyfajta ilyen fenyegetés, amit még Elrohabad is az egyik írásában írt, hogy aki a szientológia ellen fordul, azzal nagyon rossz dolgok fognak történni. És nekem meg pont az ellenkező volt a tapasztalatom, hogy például az az ember, aki engem elbocsátott és kirúgott a magyarországi központból, az 55 éves korában, a szientológia vezető szerzetese volt egyébként akkor, ő pedig 55 éves korában szörnyű kín okozott agydaganatba halt meg. Pedig ő volt az egyik vezető szientológus Magyarországon. Belenézni abba a bizonyos tükörbe, amikor szembesülök azzal, hogy jó, akkor mennyi időt is töltöttem a rendszerbe, milyen áldozatokat hoztam, mennyi pénzt költöttem el, mennyi időt, és hol tartok most az életben. Annyira árnyékosan voltam már akkor önmagamnak, hogy nagyon-nagyon nehéz volt ezzel szembenézni. És tudod, ezt tudatosítani, hogy akkor addig, amit 5 évig valósnak hittem, az nem létezik. És feldolgozni azt, hogy minden, amit csináltam, az lényegében időpocsékolás volt. Egyedül feldolgozni, ez borzalmasan nehéz. Tehát ez borzasztó. Ugyanis a szientológiában megvan adva egy olyan szabály, hogy ha valaki
elhagyja az egyházat, akkor az összes többi szientológus barátjának meg kell szakítani a kapcsolatot az adott illetővel. Tehát egyik nap még volt több mint 500 úgynevezett barátom, a másik nap egy sem. Igen, hát ez egy nagyon keserű ébredés. Ráadásul az is nehezíti a dolgot, ahogy az ember az elején bekerül, úgy viszonylag, tehát még nem sodródik bele ebbe az egész rendszerbe annyira, azért még valamennyire tud tisztán gondolkodni, de ahogy ugye a manipuláció, vagy agymosás, ha így tetszik, megteszi a hatását, akkor jön az a kellemetlen mellékhatás, hogy egyre kevésbé tud jó döntéseket hozni. Így van. És a végén annyira el tud merülni ebben az egészben, hogy már a legordítóbb gyerek se vonják el a figyelmét, és tényleg csak valami óriási csalódás kell ahhoz, hogy egyáltalán ebből ki tudjon zökkenni. Ezért maradnak ott nagyon sokáig az emberek, és ezért olyan megmagyarázhatatlan az, hogy miért döntik bele a pénzt számolatlanul egy olyan rendszerbe, ami nyilvánvalóan nem hozza meg az eredményt. Így van. Mi volt a legdurvább eset, amivel az alapítványhoz fordultak? A gyerekrablás. Gyakran előfordul, hogy egy házas párnál, ugye az egyik szientológus, a másik nem, és ebből rengeteg vita, és általában válással végződik. A legdurvább az volt, amikor a gyerek, ugye a szientológus apuka úgy gondolta, hogy jobb helyre lenne neki a szientológiai egyházban és Amerikában, és egyszerűen elvitte magával. Persze nem, hogy mondjam, tehát hogy nyilván nem azzal a céllal, tehát nem azt mondta a gyereknek, hogy ő most azért megy oda ki, hogy ő az egyházban legyen, hanem nyilván egy másik történetet adott elő neki, hogy miért lenne jó neki ott kint Amerikában, csak hogy amikor oda kikerült, akkor derült ki az igazság teljes részletei, hogy egész pontosan miért lett oda a gyerek. Tehát ez volt. Ezt szerencsére sikerült megoldanunk, de hát ez még ezért engem is meglepett. Az egyház hivatalos álláspontja szerint én vagy nagyon beteg kéne, hogy legyek, vagy nagyon szegény, vagy már meg is kellett volna halnom. Ezek közül egyik se történt meg. Viszont az, aki benn van a szientológiában, az pontosan látja, hogy azok az emberek, akik elvileg magasabbra jutottak a hídon, a szientológiának ezen a lépcsőzetes folyamatán, amikor magasabb szellemi állapotokba lehet kerülni, azok sokszor egyáltalán nem jó reklámjai annak a szintnek. És sajnos sok haláleset, sok az öngyilkosság, sokan meghalnak idő előtt. És ezek azok a dolgok, amiken nagyon el kell gondolkozni és komolyan. A tényleges eredményeket kell nézni, a tényleges életre gyakorolt hatás is az, hogy valójában hova jutott az ember a szientológiában, és hova nem. Forgive me all of my fears. See through my scars at once and my false beliefs. I will for once now clear the rust of my heart. I'll let you hold the light that sees through my cards. These luxury shades now may fall out of my eyes. True colors of love and hate cannot be disguised. To me you're not roses, and I don't need your songs. Just be my escape and help me break these walls.